sokat, minden esetre ezzel a két kellemetlen hanggal fogtok találkozni az egész játék során. A futballszurkolók számára ez a legfontosabb nap az évben, az új szezon kezdete. Csordultig a stadion minden jegy elkelt, és mindkét csapat egyforma esélyekkel vághat neki a bajnokságba. És ezért olyan fontos, mondhatjuk nyugodtan, ez a rajt, hiszen nem mindegy, hogy győzelemmel, döntetlennel vagy éppen verességgel kezdi meg a szezont a csapat, óriási lesz a küzdelem. Már gólhelyzetben! Nem tudja megtartani. Gyorsan elrúgja. Ez egy szép és pontos lövés volt. Óriási kirúgás a túlsó térfélre. Ez már a durvaság határát súrolta. Szabadrúgás. Elcsípte. Itt a helyzet. Nem történt tragédia, hisz ez még csak az első lövése volt a mérkőzésen. Ő Roberto Carlos, és a labda. Szépen adja át. Próbálja. És bent van. Egy emberként ugrik talpra az egész hazai szurkolósereg. Ebben a pillanatban a környék összes lakója tudja, hogy a hazaiak gólt szereztek. Könyörtelen befejezés volt. Nem adott esélyt. Megvolt az első gól, középkezdés. De tovább a játék. Egyértelműen labdára ment, a bíró nem is fújja le. Pontosan passzol játékos társához. Akár rá is rúghatja. A kapus pont a megfelelő helyen állt. Fejében az ereje. Remek átadás. Megpróbálhatja rászúrni. Blokkolja a lövést. Munitis. Jó ütemű becsúszás, nem volt szabálytalan. Becsavarja. Berúgja. Így nem. A labda röppályáját rosszul mérte fel. Pontatlan lett a lövés. Gyanítom, hogy nem ez volt az egyetlen lövése, és nem is a legveszélyesebb. Meg tudja állítani vajon? Bele a védőbe. Passzolja. Igyekszik távol tartani a védőjét. Óriási hibának tűnik, de higgyék el, nekem nem az. Túl sokan álltak körülötte, nem maradt helye a lövésre. Nem meglepő, hogy rosszul célzott. Holszá. Veszélyes becsúszás volt, de a labdát találta el. Nem félt hosszan meglőni. Ő David Beckham. Lábról lábra. Megtöri a támadást. Sergio Ramos. Akár rá is lőheti. Sarokrúgás következhet.
az ütemet a becsúszásnál. Nem tudják elvenni tőle a labdát. Szabálytalan, lefújták, jöhet a szabadrúgás. Arról a helyről csak egy pontos lövésre van szükség, semmi másra. Szinte már bűncselekménynek számít, onnan nem eltalálni a kaput. Roberto Carlosé a labda. Emerson. Helyzetben. Jól blokkol. A labda Raúl birtokában. Ez lövőhelyzet. Gól, már megint gól. Szemegygyönyörködtető gól, kétségtelen. Passz, még egy passz és még egy. Parádés játék és szép a befejezés is. Ennél jobbat kívánni sem lehetne. Már is 2 gólnál jár. Ma megállíthatatlannak tűnik. Bekemé a labda. Emerson. Már a 16-oson menni!